Sziasztok! Lássuk, hogy következő egy hét mit hoz a számunkra, mi fog történni a következő egy hétben. 2 csoportot hoztam, ahogy szoktam, a gránát és a fekete turmalin csoportot. Válasszátok ki, hogy szerintetek melyik az, amelyik jobban passzol hozzátok. Mi az, ami számotokra érkezik ebben az egyhetes időszakban, és lássunk is hozzá, hogy akik az első csoportot választották, nekik mit mutatnak a lapok. Lássuk, az első csoportot választóknak mit mutatnak a lapok. A következő egy hétben, onnantól kezdve, hogy rátalál ez a videó, mit mutatnak a lapok nektek. Az első, a kelyhek 10-esével a beteljesülés lapja. A második a kelyhek királynője. A harmadik a botok 6-osával a győzelem lapja. A negyedik a torony lapja. És az 5. az pedig, lássuk, a kelyhek ásza. Itt még a torony is gyönyörű. Nagyon szeretem ezért ezt a kártyacsomagot, mert ebben még a torony is gyönyörű. Meg is mutatom. Tehát, hogy ezek jöttek ki. És hát a kelyhek 10-ese és a kelyhek királynője indításképpen azért nagyon jó. Amennyiben nektek van családotok, akkor a kelyhek 10-eseit utalhat a családra. A kelyhek királynőjével pedig az, hogy ebben a családban ti megélhetitek azt az örömöt és boldogságot, illetve tudjátok magatokból azt az örömöt és boldogságot kisugározni, azokat az érzelmi energiákat, amelyeket nektek, vagyis bennetek a család által generálódik. Tehát ti vagytok az érzelmeknek a generátora, de azáltal generálódnak ezek az érzések, hogy körülvesz benneteket a család, és számotokra ez egy nagyon nagy töltő erő a család jelenléte. És ez mutatkozik meg itt, így a hét elején, és még az is jön ezekből, hogy ezt nagyon sikeresen tudjátok intézni, tehát, hogy ezt az érzelmi töltést oda-vissza, tehát ti töltitek a családot is, benneteket tölt a család. Ez egy nagyon sikeres körforgás, de valami történik. És lehet, hogy erre rákérdezek, hogy a torony itt jelen esetben mit jelent. Ebben a pakliban nekem a torony sokkal inkább, vagyis ebből a lapból nekem sokkal inkább a lap tetején a mindent látó szem, a madarak, alul pedig a rakéták begyújtásával igazából azt jelenti, hogy ez a torony nem negatív hatást gyakorol az életedre, hanem egy nagyon-nagyon-nagyon pozitív, úgymond felturbózza ezt a sok jót, amit előtte már láttunk, és ugye utána meg a kelyhek ásza van, tehát valami még nagyobb érzelmi újdonságra leszel képes, azáltal, hogy ez a torony itt hát összedől. Nem is tudom, hogy ez összedől-e, de minden esetre ennek a toronynak a hatására. És megkérdezzük akkor, hogy milyen módon segít be ez a torony, vagy mit tudhatunk meg erről, a torony energiáról, hogy mit rejt ez. Hoppá! Hát ez egy ördögöt jelent, és a császárt.
Ennyi érzelemmel, ennyi toronnyal, és ennyi tűzzel, szenvedéllyel, ami itt látható, mert ugye a torony is teljesen vörös, tehát az is ilyen tüzes dolgokra utal nekem. Itt nagyon gyanús, hogy ez egy párkapcsolat. És akik ezt a csoportot választották nálatok, lehetséges olyan helyzet, hogy egy kívánságotok, egy nagyon régóta dédelgetett, nagyon régi álmotok, vágyatok teljesül a Kelyhek tízesével, és ti ezt Kelyhek királynője módjára túlcsolduló érzelmekkel viszonozzátok, ami hát győzelmet fog hozni, annak ellenére, vagy talán pont azért, mert hogy itt feltűnik a császár, akit ördögi energiával rendelkezik, és itt most ebből az ördögi energiából én sokkal inkább azt érzem ebből az ördögi energiából, hogy ő neki inkább ilyen földhöz ragadt energiája van, és nem is annyira ezt a magamhoz láncolóst, ez nem a láncolós energia, ez inkább a 3D-ben, tehát a fizikai megnyilvánuláshoz való túlzottan ragaszkodó császárt jelöli, mert itt a toronyán nagyon lazán ül, de az ördöggel azt jelenti szerintem, vagy én nekem, hogy ez a lazaság ne csapjon be bennünket, ő nagyon is ragaszkodik dolgokhoz, szokásokhoz, és ha kiegyensúlyozott, szép kapcsolatot szeretnénk, akkor ezt tartsuk szem előtt, hogy ő neki megvannak a maga kialakult rendszerei, hitrendszerei is, szokásrendszerei is, és őt ha kényeztetni akarjuk, akkor számára annak a megtartása, vagy annak a előtérbe hozatala, azzal tudjuk kényeztetni ezt a császárt. Aki viszont nyújtja a kelyhét, és én azt látom, hogy ez a hét, akik ezt a csoportot választották, azoknak jó néhányuknak tartogat ilyen nagyon szép meglepetést, mert ez tényleg gyönyörű. És kívánom, hogy így legyen, aki ezt választotta, és aki nem mindenkinek, mert ezek annyira gyönyörű lapok, még így a toronnyal és az ördöggel is. Hát ezért szeretem ezt a paklit, mert ebben a torony és az ördög is olyan szép energiákkal vannak itt, nem annyira félelmetesek, mint a másikban, és még ez sem tudja lerombolni azt, hogy mennyire nagyon szépek ezek az energiák, amikről így beszélnek a lapok, úgyhogy minél több őtöknek azt kívánom, hogy ez valósuljon meg. Hát minél hamarabb, de ha nem a jövő héten, akkor jó lesz a jövő hónapban is. Minden jót kívánok nektek. Sziasztok! Wow! Lássuk akkor a következő csoportot, mert ez gyönyörű volt. Nagyon-nagyon szép volt ez az üzenet, ami érkezett, és tényleg remélem, hogy nagyon sokaknak megvalósul. És lássuk akkor, hogy a kettes csoportot választók számára milyen információt rejtenek ezek a kártyák. Megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok. Kijött először az igazságszolgáltatás, aztán érkezik a potok 8-asa, és középre a kelyhek ásza, aztán a kardok apródja,
és az érmékaprótja. Hát nem annyira szépek ezek a lapok, mint az egyes csoportnál volt, de nagyon szépek így is. Mert az igazságszolgáltatás az nem a te igazad, meg az én igazam, meg a mi igazunk, hanem a nagy össznépi igazságot. Tehát amikor mindenkinek az érdekében meghozott igazságot jelenti, amire nekünk, hát őszintén szólva kevés ráhatásunk van, csak reménykedhetünk abban, hogy ez az igazság, ez a mi igazságunk lesz, vagy leginkább arra fog emlékeztetni, de időnként előfordul az is, hogy homlok egyenes mást, hogyha mi mondjuk rossz oldalon állunk, akkor kiderülhet, hogy rossz oldalon állunk, és akkor az a legjobb, hogyha ezt így beismerjük. Na mert beindulnak a dolgok, ezzel az igazság megnyilvánulását követően, Botok 8-asával beindulnak, begyorsulnak a dolgok, egy új érzelmi helyzet lesz, ahol nagyon fontos lesz a tisztánlátás, és bizony az érmék apródjával azt is mondják itt a lapok, hogy nem csak, hogy tisztán kell látnunk dolgokat, hanem el kell kezdenünk valamit tanulni. Valami olyat tanulni, ami nem biztos, hogy iskolai tanulás, hanem lehetséges, hogy csak ilyen hobbi szintű tanulás, lehet, hogy csak ilyen például itt hát nem is tudom, a kártyák tanulása, vagy önismereti fejlesztés, tehát egy ilyen önfejlesztés, tehát ilyen típusú tanulás is beletartozik ebbe, mert mindegyiknek hosszú távú hatása van, és az érmék apródjával egy ilyen típusú tanulásra kell gondolni, aminek hosszú távú eredménye lesz, vagy hosszú távon mutatja meg azt, amit megtanultok, és ez az igazságszolgáltatás mindenképpen nagyon-nagyon erőteljes itt ebben az üzenetben. Egyrészt ezzel indul, egy nagyon gyors beindulást követően nagy és újszerű érzelmi energiát vált ki az érmék vagy a kejhekászával, amihez két aprót társul, tehát nem ilyen kislapok, ezek mind ilyen olyan lapok, olyan energiák, amelyek hát már egy erőteljesebb odafigyelést igényelnek részünkről. De akkor megkérdezzük azt, hogy mi lehet ez az igazságszolgáltatás, mivel lehet kapcsolatban. Lássuk, egyszer kijött az érmék királynője, és a Botok 9-es. Hát ez olyan, mintha védekeznénk az ellen, hogy mi megérdemeljük az anyagi bőséget. Hogy megérdemeljük, hogy mi úgy éljük meg az életet, mint aki megdolgozott a pénzéért, aki oda teszi magát, aki képes biztosítani a család jólétét, képes biztosítani tényleg a párjának, szóval mindenkinek az érzelmi és mindenféle hátteret, amit egy királynő tud adni, és mi ezt nem akarjuk elfogadni, és lehetséges, hogy az igazságszolgáltatás lapjával lehet, hogy erre kapunk valamilyen felszólítást, hogy lásd már meg, kérlek, hogy mit csinálsz magaddal, hogy azért vagy ebben a helyzetben, mert ezt nem akarod meglátni. És most itt ezt érzem belőle.
Ezt a kelyhakászára is kérnék szépen, hogy mi lesz ez az érzelmi nyitány. Hát kijött rá a kelyhek kettese, csodás szép lap, és a kardok négyese. Tehát hiába csodás szép lap a kelyhek kettese a kelyhek ászához, ez most jegelve van, mert a kardok négyesével még azt látni kell, hogy ugyan elindulhat ez a dolog, de még egy kicsit várni kell. Lehetséges, hogy arra kell várni, hogy ezek az apródok, ezek felnőjenek királlyá. Tehát most egyrészt a kardok apródja felismerje, hogy miért kell várni. Az érmék apródja megtanulja mindazt a tudást, ami ahhoz kell, hogy ez a felismerés meg tudjuk változtatni. Aztán majd jön egy másik lovag, aki majd ezt valahogyan más formába önti, és akkor később lesz belőle király, aki már alkalmas mondjuk arra, hogy egy kelyhek kettesével és egy érmék királynőjével meghozzák, vagy létrehozzák azt a szövetséget, amit egy kelyhek kettes jelent. Úgyhogy én inkább most erre érzem, hogy ez a kardok négyes lap ezért int pihenésre, gyógyulásra, hogy várd ki, járd végig az iskolát, az aprótól a királyig, és ha már odáig eljutottál, akkor tied a kelyhek ásza, és tied a kelyhek kettese, de ezt az iskolát, ezt nem lehet kihagyni. Ezt végig kell csinálni. Igen. És most ebben a következő egy hétben azt gondolom, hogy ezek a folyamatok elindulnak. Leginkább azt érzem itt az igazságszolgáltatás lapjával, hogy ez a botok 9-esre való rávilágítás lesz az, ami sok esetben megtörténik, és akik ezt a csoportot választották, az a legjobb tanács számukra, hogyha ők még mielőtt ez az esemény bekövetkezne, így magukban elkezdenek szembenézni azzal, hogy mi az, ami ellen ők védekeznek, vagy mitől lehet az, hogyha ők nem érzik magukat érmék királynőjének, nem érzik magukat királynőnek a saját életükben, akkor mi az, ami ebben megátolja, és ha ezen így gondolkodtok, hogy mi az, ami gátol benneteket, milyen külső vagy saját belső körülmény, akkor azt mi lenne az, amivel ezt meg lehetne változtatni. És az, mi lenne, meg lehetne változtatni, az a kardok apródja, ez a felismerés, és az érmék apródja, az pedig már, amikor azt mondjátok, hogy jó, akkor megváltoztatom, és nekiállok, és megtanulom mindazt, ami ehhez szükséges. Úgyhogy ez ilyen felkészítő arra, vagy előkészítő arra, hogy hát ha van kedved, akkor léci, nézd meg, hogy miért védekezel, ki ellen, és hogyan védekezel, hogy miért nem engeded be az életedbe a szép dolgokat, a stabilitást, a jó dolgokat. Erről szólt most ez a kirakás, ezek a lapok. Nekem ezeket az üzeneteket akarták átadni, vagy elmondani. Én ezt látom belőlük, úgyhogy nagyon remélem, hogy mindenki, aki ezt választotta, megtalálja benne a maga hasznát, amit a saját életére jól fel tud használni. Köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted, és azt kívánom, hogy tényleg találd meg benne azt a pici apróságot. A kardok apródjával nem kell sok, egy kicsi apróság, ami meggátol téged abban, hogy te uralkodj, és a érmék királynőjeként uralkodj, mert hát itt van az kelyhek kettes, mindenki álma és vágya.
de hogy azt meg tud élni és ki tud élvezni, úgy tűnik, ahhoz be kell érkezzen a kelyhek királya, az érmék királya. Szóval minimum egy király, aki hozzád passzol, az meg csak úgy egy aprót hoz, vagy egy ilyen szomorú védekező valakihez, hát hogyan tudnak kapcsolódni. Most, ha csak így a béka királyt leszámítva. Ez a tanulsága most ennek a kirakásnak, úgyhogy köszönöm szépen, ha itt voltál, lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok neked ezekhez a következő napokhoz. Sziasztok!